Igazándiból már csak az ilyen nagyon idős generáció, aki nem kutat a Google-in, vagy ChatGPT-t nem kérdez meg, az embereknek a túlnyomó többsége azért tájékozódik, mielőtt eljön egy orvoshoz, ami részben segítség, mert nagyon sok jó információ is van, de nem eléggé precízek. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy magát az orvost így kihagyni nem fogja tudni sose. Sziasztok, én Rédl Zsófia vagyok, ez itt a Majd elmúlik, a Gastroklinika podcastja. Ezt a műsort azért hoztuk létre, mert a klinika mindennapjai során egyre többször találkozunk azzal a jelenséggel, hogy egy páciens úgy érkezik, hogy a tünetéről és a betegségéről már kiolvasta az egész internetet, akár éjszakákon át googliznak az emberek különböző tünetek és betegségek után, és azt látjuk, hogy ezek az ilyen éjszakai magányos googlizások két dologhoz tudnak vezetni. Az egyik az, hogy bepánikolunk, tehát azt gondoljuk, hogy már valami végzetes betegségben szenvedünk. A másik pedig a halogatás, ami egy nagyon jellemző attitűd, hogy azt mondatjuk magunkkal, hogy hát ez a tünet az úgyis majd elmúlik. Úgyhogy ebben a műsorban igazából közérthető módon szeretnénk beszélni egészségügyi tünetekről és betegségekről szakértőkkel. A műsoroknak nem előre találjuk ki a tematikáját, hanem minden egyes műsor előtt megnézzük mi a Gastroklinikának az online marketing ügynöksége, hogy ez hogyan néz ki a Google-ben, mik azok a keresések, amik épp aktuálisan érdekelnek titeket, és ezekre a keresésekre fogunk reflektálni a műsorban. A műsornak az egyik szereplője mindig a Gastroklinika egy vezető szakorvosa lesz, és lesz mellette egy meghívott külső szakértőnk is, akivel ezeket a témákat át fogjuk beszélgetni. Fontos, hogy mi nem diagnózist szeretnénk adni nektek, hanem arra szeretnénk rámutatni, hogy hogyan gondolkodik egy orvos, ti hogyan gondolkodjatok, amikor bizonyos tünetekkel találkoztok, és hogy amikor ti az orvossal találkoztok egy konzultáció során, akkor milyen kérdéseket tehet például nektek föl, amikor eldönti azt, hogy merre fog titeket tovább küldeni egy esetleges kivizsgálás során. Ebben az első adásban egy kényes témáról lesz szó, az onkológiának és a gastroenterológiának a kapcsolatáról szeretnénk egy picit beszélgetni. Lesz itt szó a puffadásról, a véres székletről, az otthon elvégezhető ilyen gyógyszertári székletvértesztekről, illetve a tumormarkerekről is. Azt látjuk, hogy ezek azok a leggyakoribb dolgok, amiket ti az online térben szoktatok keresni, és ehhez a témához két embert hívtunk a mai napon, az egyik dr. Szász Norbert, a Gastroklinika gastroenterológus szakorvosa, és hozzá pedig onkológus szemmel dr. Szászné dr. Szentes Janikó csatlakozik. Mielőtt elkezdjük, azt szeretném kérni, hogy iratkozz föl a csatornánkra azon a platformon, ahol éppen nézel vagy hallgatsz minket, így nem maradsz majd le a következő epizódokról sem, és nyugodtan, hogyha felmerül kérdésed, akkor kommentelj, szólj hozzá a beszélgetéshez, hiszen az értelmes kommentek azok segítenek abban, hogy mindannyiunk számára hasznosak tudjanak lenni ezek a műsorok. És akkor fordulok is a vendégeimhez. Norbi, Anikó, szeretettel köszöntelek titeket, örülök, hogy itt vagytok. Hogyha valaki figyelmes volt, akkor felfedezhette, hogy köztetek névrokonság van, és akkor ezen a ponton fedjük is fel, hogy ti valójában egy házas pár vagytok. Úgyhogy ha esetleg a nézők vagy a hallgatók ilyen különös összhangot tapasztalnak, akkor az nem a puszta szakmai összhang, hanem hogy köztetek egy ilyen extra kapocs is van. Úgyhogy kezdjük is ezzel, hogy egyrészt szoktatok-e együtt dolgozni? Vannak-e közös pácienseitek? Mennyire viszitek haza a munkát? Szoktatok-e átbeszélni páciens ügyeket otthon? Hogy néz ez ki nálatok? Én szerintem kezdem én. Igazából igen, szoktunk együtt dolgozni, ugye az én szakterületem a gastroenterológia, Anikóé pedig az onkológia, ez egymást kiegészítő szakterületek, tehát hogyha egy páciens eljön hozzám egy kivizsgálásra, és esetleg egy daganatos betegséget találunk nála, akkor természetesen annak a folytatása, a további kivizsgálása, vagy a kezelési stratégiának a kidolgozása, az onkológusnak a feladata. Innentől kezdve folyamatos szoros kapcsolatban vagyunk részben családi, részben pedig ugye a betegek kapcsán is. Igen, van, amikor mi is elakadunk, látunk valamilyen eltérést egy CT felvételen például, amit nem nagyon tudunk értelmezni, illetve az lenne a kérdés, hogy hogyan vizsgáljuk tovább. És akkor nagyon sokszor, hogyha például ez a tápcsatorna egyéb részein vannak, akkor mi lenne, megkérdezem én is a gastroenterológust, hogy mégis melyik legyen a következő metodika, milyen vizsgálatot végezzünk ennél a betegnél, hogy szövettani diagnózishoz is jussunk, hiszen az onkológiában ez az elsődleges. És akkor otthon kérsz így segítséget a Norbitól, hogy merre tovább. Merre tovább, és kihez érdemes menni. Így van. És hogy hova érdemes fordulni ez ügyben. Hol csinálnak ilyet Budapesten leginkább, ugye, illetve Pest megyében. Én folyamatosan prezentálok Anikónak betegeket, őnáluk viszont akinél elakadnak, vagy egy kivizsgálás kell, vagy mintavétel hiányzik, például, hogy legyen egy kórszövettani megerősítése egy daganatnak, azt pedig Anikóék irányítják, vagy az onkológusok irányítják igazándiból a gastroenterológus irányába. Tehát
tehát igen, folyamatosan együtt dolgozunk. Igen, az is igaz, hogy ezt haza is visszük egy picit, tehát, hogy bár van 3 gyerekünk, de a gyerekeket nem érinti ez az egész, viszont mi azért otthon is szoktunk a páciensekről beszélgetni. Akkor alapvetően a folyamat az nálad indul, tehát hogy ha valakinek valamilyen problémája van, először gastroenterológushoz megy el jellemzően. Hogyha... Nem mindig, tehát azt mondhatom azt, hogy a hasi panaszokkal azért jellemzően tényleg gastroenterológushoz szoktak fordulni a páciensek, de nagyon szerteágazó tünetek szoktak jelentkezni. Innentől kezdve akár lehet, hogy az onkológusnál kezdenek a páciensek, ahogy említetted te is, hogy mondjuk egy emelkedett tumormárkerrel nem biztos, hogy tudja, hogy milyen tumormárker mit jelent, lehet, hogy az onkológushoz fog először fordulni. Itt a műsornak ugye a felkonferálásában hallottuk azt, hogy az az alapkoncepció, hogy megnézzük, hogy a páciensek mikre keresnek az online térben. Ezt ti egyébként mennyire tapasztaljátok a hétköznapokban? Mennyire van az, hogy már úgy érkezik egy adott páciens, hogy végigolvasta az internetet, már jól beparáztatta magát, és igazából már csak másodvéleményt jött kérni egy szakorvostól? Mint nap ezzel találkozunk, tehát igazándiból már csak az ilyen nagyon idős generáció, aki nem kutat a Google-in, vagy ChatGPT-t nem kérdez meg, az embereknek a túlnyomó többsége azért tájékozódik, mielőtt eljön egy orvoshoz, ami részben segítség, mert nagyon sok jó információ is van, de nem eléggé precízek. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy magát az orvost így kihagyni nem fogja tudni sose, de legalább egy iránymutatónak azért jó lesz, hogy milyen irányba induljon el, milyen szakorvost keressen meg, melyik rendelésre jelentkezzen be. Szóval én azt gondolom, hogy ez azért ilyen tekintetben előnyös. A mindennapi munka során, mint tudjuk egymásról, meg szoktatok visszajelzést adni arról, hogy a puffadás az tipikusan egy olyan tünet, ami egy ilyen belépő probléma tud lenni, úgyhogy kicsit akkor beszéljünk arról, hogy mi mit találtunk, amikor megnéztük, hogy mikre is keresnek az emberek a puffadással kapcsolatban. Például ilyeneket írnak be a Google-be, hogy miért puffadok mindig este. Puffadás állandóan, mi lehet az oka? Puffadás és fogyás együtt. Puffadok és nem múlik el, mi az oka? Reggel kicsi, este nagy a hasam, miért? Ezeket a kereséseket összeköti egy olyan gondolat, hogy amit nem írnak bele, hogy most akkor végül is ez baj. Tehát azt látjuk, hogy amikor a puffadásra keresnek, akkor az alapattitűd az még egy ilyen halogatás, hogy úgyis mindenki puffad néha egy picit, nekem is van puffadásom, és hogy igazából nem nagyon hiszik el, hogy ebből valami komoly betegség lehet. Norbi, ezt te meg tudod erősíteni? Mi az, amit szoktál mondani azoknak, akik beérkeznek hozzád egy konzultációra, és ezzel jönnek, hogy puffadok, doktor úr? A puffadást azért körbe kell járni, mert hogy a puffadásnak is több formája létezik, de egyébként igazad van, a rendelésen is azt tapasztaljuk, hogy amire rákeresnek, az tényleg a fő téma, tehát hogy a rendeléseknek a jelentős százalékában puffadós betegek érkeznek hozzánk. Ugye nagyon fontos az, hogy mikor kezdődtek ezek a panaszok. Már gyerekkora óta puffadásos panaszokkal küzd a páciens, vagy csak van egy felnőtt korában indul el egy exakt időpontban, tehát például mondjuk egy antibiotikus kezelés után. Hogy ezek a panaszok, ezek szűnnek-e, hullámzik-e a puffadásnak a mértéke, vagy ez egy folyamatos puffadás például. Tehát mindig azt szoktam mondani, hogy ha már nagyon régóta fönnáll egy puffadásos panasz, egy picit hullámzik, akkor az mindig általában jobb dolgot szokott jelenteni, mint akkor, hogyha valami exakt dologhoz lehet kötni, és akkor onnan folyamatosan rosszabbodik. Ugye nagyon nagy, ugye ez egy általános tünet. Tehát ez lehet egy egyszerű felszívódási zavarnak is, például mondjuk egy lisztérzékenységnek a tünete, lehet akár egy intoleranciának is a tünete, például mondjuk egy laktózintoleráns beteg esetén, de az is lehet, hogy felborul a vékonybélnek a flórája, és ez okozza a puffadásos tüneteket. Természetesen ezekre is specifikus kérdések vannak, hogy csak tejtermékektől, gluténfogyasztása esetén mindig puffad, étkezés után mennyi idővel jönnek a panaszok, az, hogy ez progrediál, tehát hogy rosszabbodik esetleg ez a puffadás. Szóval ezeket mind végig kell alaposan kérdezni ahhoz, hogy mi tudjunk mérlegelni, hogy ennek a hátterében akár állhat-e mondjuk például egy vastagbéldaganat is. Ugyanis azért vannak olyan esetek, amikor ilyen egyszerű tünetnek a hátterében mégis van súlyos probléma. De ezekkel a kérdésekkel azért azt tudom mondani, hogy le lehet szűrni azt, hogy többé-kevésbé mi az, ami inkább egy sürgető kivizsgálást indikál, vagy mi az, ami mondjuk egy picit ráérhetünk még a kivizsgálással, vagy az egyszerűbb kivizsgálási metodikákkal tudunk elkezdeni. Tehát nem kapásból, hogy vastagbéltükrözéssel indítunk nála, hanem mondjuk kilégzéses tesztet végzünk. Ezt jó is, hogy említed a daganatot, mert azt látjuk, hogy az is egy nagyon gyakori keresés, hogy milyen rák okoz puffadást. Anikó, onkológus szemmel van olyan rák egyébként, aminek a puffadás az első és egyetlen
tünete mondjuk? Nincs. Ilyen nincs, de például hasnyálmirigy daganatban nagyon sokszor ezt látjuk, hogy ez az első tünet, de vastagbéldaganatokban is lehet. Itt mindig például, ha fogyás társul hozzá, az mindig számunkra egy riasztó tünet, de még emögött is állhat úgymond jóindulatú betegség, tehát ha fogy és puffad, akkor sem jelenti feltétlenül, hogy daganata van a betegnek. És akkor tudunk mondani egyébként egy hüvelykújszabályt arra, hogy ha otthon puffadást érzek, akkor mikor van az a pont, amikor érdemes már ezzel elmenni orvoshoz, és mi az, ami még abszolút belefér, és teljesen normális, és nem kell aggódni rajta? Erre az emberek nagyon jól ráéreznek, tehát ők többé-kevésbé azt tudom mondani, hogy azért megvan az a pillanat, amikor már őket is zavarja, amikor érzik, hogy ez egy olyan drasztikus változás a korábbihoz képest, amivel már el kell menni orvoshoz. De én mindig azt mondom, hogy egy jelentős változás alakul be a széklethabitusban, a puffadásban, tehát hogy indokolatlan puffadás alakul ki például olyan élelmiszerektől, amik egyébként nem szoktak puffadást okozni, akkor azért javasolt elmenni gasztroenterológushoz. Ha megeszünk mondjuk egy babgulyást, akkor a puffadás teljesen általános tünet, tehát azután nem kell gasztroenterológust felkeresni a pácienseknek. Abba sem nincs, a széklethabitus változás, az mit jelent? Igen, bocsánat, a széklelési szokásoknak a megváltozása. Tehát amikor a eddig normál állagú székletet ürítő páciens azt mondja, hogy hát most megváltozott ez a habitusom, ami azt jelenti, hogy egyszer egy hasmenéses, egyszer egy normál széklet, egyszer egy szorulás alakul ki, és ezek így váltakoznak. Jó, köszönjük szépen. Térjünk át akkor egy kicsit ijesztőbb tünetre már, ez mondjuk a véres széklet. Ezt is megnéztük, hogy itt mikre keresnek az emberek, és ott ilyen kereséseket írnak be leggyakrabban, hogy véres a székletem, ez biztos rák. Aranyér vagy daganat, honnan tudom, hogy melyik? Sokan keresnek arra is, hogy a WC papíron van csak egy kicsi vér, ez most akkor probléma vagy nem probléma, élénk piros vérszékelés után. Azt látjuk, hogy itt érezhető leginkább az, hogy két véglet van, tehát az abszolút halogatás, illetve a teljes pánik, hogy rögtön már azt látjuk, hogy daganatos betegséggel küzdünk. A klasszikus kérdés az, hogy aranyér vagy végbélrák, és hogy ez a kettő megkülönböztethető-e szabad szemmel, mert hogy az a közvélekedés, hogy nem. Norbi, ezt te mennyire tudod alátámasztani, vagy ez hogy ezt, indul? hogy szabad szemmel, tehát ahhoz meg kell vizsgálni egy pácienst. Ugye a véres székletnek a hátterében, ugye két típusú véres székletet különítünk el. Az egyik az, amikor az élénk friss piros vér, a másik pedig ugye az alvadékos vér. Az alvadékos vér inkább mindig egy felsőbb tápcsatornai szakaszból származik, a friss élénk piros vér az mindig általában az alsó 5-10 cm-es szakaszból származik. Az a baj, hogy magát egy egyszerű aranyeres panaszt egy daganat is tud utánozni. Tehát nem lehet csak úgy megelégedni azzal, hogy hát ha nekem friss piros véres a WC papíra a székelés után, hogy akkor nekem biztos aranyerem van. Tehát azért ez nem ennyire egyszerű. Én azt gondolom, hogy mindenféleképpen meg kell vizsgálni. A véres széklet az egy alarmtünet. Tehát, hogy az azért egy olyan felkiáltó jel, amivel orvoshoz kell fordulni. Nagyon sokan, tényleg ez nekem is a tapasztalatom, hogy nagyon sokan mondják azt, hogy nekem biztos úgyis csak aranyerem van, és amikor én szembesítem azzal, hogy de akár egy jóindulatú polip is vérezhet, akár lehet egy fekkélybetegség, egy berepedés, ténylegesen egy aranyér vagy egy daganat, akkor azért ők is elgondolkodnak rajta, hogy lehet, hogy érdemesebb megvizsgálni inkább, ugyanis benne van a pakliban itt is a daganat. Tehát, hogy az alarmtünetekkel nem szoktunk szórakozni, tehát az alarmtünetekkel azokat tovább kell menni, és tényleg ki kell vizsgálni. A vizsgálatnak részben része vagy proktológiai, vagy gasztroenterológiai vizsgálat. Maga a proktológiai vizsgálat csupán a végbél és az alsó, a végbélnek a alsó 15 cm-ét szokta általában érinteni. A vastagbél tükrözésnél ugye a felsőbb szakaszt is, a felsőbb tápcsatornai szakaszt is megnézzük, tehát egészen a vékonybélig, meg a vékonybél utolsó szakaszát is megvizsgáljuk. És Anikó, hogyha valaki tényleg így jár el, amit a Norbi mondta, hogy így halogatja, és valóban daganata van, akkor hogyan néz ki mondjuk, milyen esélyei vannak, hogyha korábban fedezik fel a betegséget, vagy mit tudsz erről elmondani, hogyha húzzuk nagyon az időt, akkor mivel vagy mit kockáztatunk igazából? Tehát ugye az időben felismert daganatnak van a legjobb esély arra, hogy meggyógyuljon a páciens, és nem csak 1 évre, hanem 5 évre, 10 évre, 20 évre is. Tehát nagyon fontos, hogy a tünet jelentkezik, nem kell azonnal egy széklettel elmenni orvoshoz, de ha ez többször ismétlődik, akkor már igen, minél koraibb stádiumban ismerjük föl, egyrészt annál kevesebb kezelési eljárás szükséges ahhoz, hogy meggyógyuljon a beteg, tehát például elégséges csak egy műtét, és nem kell utána sugárterápia, nem kell utána kemoterápia, ami mindenki rettegett terápiás választása, hogy így mondjam. Mi sem szeretjük, és mi is csak akkor adunk, ha feltétlenül szükséges.
Valahogy azt sejtem, hogy egy adott ponton eljön az, hogy tumormarkereket is kell nézegetni, és azt látjuk egyébként itt a pácienseknek az online viselkedése alapján, hogy ez az a pont, ahol már ők is így annyira elbizonytalanodnak, hogy végre egy ilyen fekete-fehér választ keresnek, és ez nagyon látszik egyébként abból is, hogy miket keresnek magában a Google-ben. Ilyenek vannak, hogy magas CEA érték mit jelent? Negatív tumormarker kizárja a daganatot? Tumormarker emelkedett, de nincs daganatom. Sok magánrendelőben csináltatnak tumormarker csomagokat, és azt látjuk, hogy az az attitűd, hogy oké, akkor ezt letudtam, hogyha az értékem negatív, akkor biztos, hogy megmenekülhetek az egésztől, de van egy ilyen fordított gondolkodás is, hogyha viszont az értékem egy picit megnő, akkor rögtön elkezdek pánikolni. Úgyhogy azt látjuk, hogy itt tényleg ilyen 100%-os biztonságot akarnak az emberek ilyen adatokból kiolvasni, ami nyilván lehetetlen, de ti mit mondtok akkor például, amikor jön valaki egy lelettel, jók az értékei, és akkor abszolút meg van nyugodva, de érdemes még valamit mellé nézni, vagy ezek az értékek önmagában is? Először is egyetlen egy tumormarker elfogadott ma onkológiai szűrésre, ez pedig a PSA. Férfiak bizonyos életkorában, ugye, és ez támogatott is. Az összes többi tumormarker nem szűrésre való, hanem annál a páciensnek kimutattuk a daganatos betegséget, annak az arra speciális, vagy ahhoz a betegséghez köthető tumormarkerét nézzük meg, hogy emelkedett-e, és hogyha utána meg tudjuk gyógyítani, vagy például elkezdjük kezelni, és látjuk a mozgását ennek a tumormarkernek, az jó a betegség követésére. Erre való a tumormarker, nem szűrésre, és lehet valaki tetőtől talpig daganatos úgy, hogy normál értékeket mutatnak a tumormarkerei, és lehet emelkedett az összes tumormarker, és nincs daganata. Szűrésekkel kapcsolatban ugye mostanában eléggé elterjedtek ezek a különböző patikákban vásárolható otthoni tesztek, ugye a Covid során mindannyian találkoztunk ilyenekkel, de ugye van például egy ilyen hozzá a ti szakterületetekhez is kapcsolódó, ez ugye a székletvérteszt, és azt látjuk, hogy ezeknek a megjelenése egy ilyen új logikát hozott be az online kereséseknek a terébe, és ilyeneket keresnek az emberek, hogy pozitív székletvérteszt mit jelent. Otthoni székletvérteszt megbízhatósága. Negatív székletvérteszt biztos, hogy jó. Pozitív székletvérteszt, de nincs vastagbélrákom. Mennyi idő múlva kell a kolonoszkópia pozitív teszt után? Tehát azt látjuk, hogy az alapattitűd abban változik, hogy itt már sokszor annyira félünk egy vizsgálattól, hogy el sem megyünk orvoshoz, hanem megkeressük a legegyszerűbb megoldást, besétálunk a gyógyszertárba, veszünk egy tesztet, és akkor otthon megcsináljuk, de annak viszont nem bízunk az eredményében. Tehát van egy ilyen kognitív diszonancia a dologban. Anikó, mit gondolsz ezekről az otthon elvégezhető tesztekről? Ezek mennyire jók, mennyire nem, és mennyire javaslat, hogy inkább azért ezt szakemberrel végeztessük az ilyesmit? Tehát ugye erre is van szűrőprogram Magyarországon 2018 óta, hogy 2 évente 2 mintát kell leadni, és akkor ha ebből az egyik pozitív, akkor utána meg kell csinálni a tükrözést, de mindig mérlegelni kell a páciens panaszait. Tehát, hogyha nekem panaszom van, teljesen mindegy, hogy a székletvérteszt negatív, és igen, létezik olyan, amikor negatív lesz a székletvérteszt, és mégis ott van akár már az áttétes vastagbélrák, és nagyon sokszor nem találunk daganatot egy pozitív székletvérteszt mögött, mert okozhatja egy egyszerű fekélybetegség, egy gyomorfelmaródás, vagy bármi ilyesmi is. Jobb, mint a semmi, de ha pozitív, akkor utána kell menni, de ez megint csak azt mondom, ha van panaszom, annak is utána kell menni. Zsófi, én még kiegészíteném azzal egyébként, hogy olyan tekintetben ezek a székletvértesztek nagyon jók, mert legalább gondolunk valamire. Tehát, hogy elindul egy gondolkodás az emberekbe, hogy valamit tegyünk az egészségünkért, és hogyha pozitív, akkor azért az mindenkit zavar. Tehát azzal azért el szoktak a páciensek menni. És nem mondom azt, hogy minden egyes pozitív eredmény után a vastagbéltükrözéssel daganatot találunk, mert mint ahogy Anikó is mondta, hogy egy egyszerű aranyeresség, egy berepedés, egy fekélyes vastagbélgyulladás, egy fájdalomcsillapító után kialakult picike kis fekély a bélben is tud ilyet okozni, de messzebb megyek, tehát akár egy fogényvérzés is egy gyulladás esetén is tud ilyet okozni. Tehát azt tudom mondani, hogy nem kellően specifikusak vastagbéltumorra, vagy vastagbéltumor kimutatására, viszont legalább gondolunk rá, és ha pozitív, akkor megpróbáljuk megkeresni az okát. És ahogy Anikó is mondta, hogy
több vizsgálatot is el tudunk végezni, és el tudunk odáig jutni, hogy megmondjuk, hogy ennek a tesztnek az eredmény miért volt pozitív. Hogy egy felső gasztrointesztinális, tehát egy felső tápcsatornai panasz okozza az egészet, vagy valami olyan komoly dolog, amivel bizony onkológushoz fog kelleni fordulni, és akár sebészeti műtétet is magával vonz. Tehát, hogy maga a gondolkodásra mindenféleképpen jó. Az, hogy valaki megnyugtattassa magát azzal, hogy otthon elvégeztem és negatív, arra azért egy kicsit kevésnek, hogy mondjam, bizonyul. Tehát maga azért a gold standard, vagy az arany, vagy az alap igazándiból azért mégis, ami a legbiztosabban kimutatja azt, hogy valakinek nincsen, vagy van vastagbél daganat, az a vastagbél tükrözés. És ugye félnek az emberek, de mindig mondom, hogy ezt most már azért altatásban is el lehet végezni teljesen fájdalommentesen, legalábbis nálunk így az emberek 90%-a így szoktak kérni, mert tényleg komfortos, nincsen se utána semmilyen panasz, és mégis ugyanúgy videodokumentáció történik az egész vizsgálatról, ugyanúgy meg tudom mutatni neki, mint hogyha ébren valaki folyamatosan a monitoron kérdezgetné tőlem, hogy na, mi van ott. Jó? Szóval azért mondom, hogy ilyen tekintetben azért jó maga ez a teszt. Igen, egyébként, hogyha az ember erre a vastagbéltükrözés témára is egy kicsit rákeres, akkor található egy ilyen nagyon ijesztő szám, ami azt mondja, hogy minden egyes hónap, amivel tologatjuk magunk előtt a vizsgálatot, az 3%-kal növeli az esélyt annak, hogy a végén vagy polip vagy hasonló helyetti daganatot fognak bennünk találni. Ez egy valós szám, és érdemes ezzel nagyjából kalkulálni, vagy ez egy ilyen közhiedelem, vagy... 30, az 90, tehát az így 30 éves korunkra. Hát nem, azért azt gondolom, hogy ez inkább csak egy közelítés, tehát ez nem egy pontos adat így, hogy ez mennyivel növeli a kockázatát tényleg egy pozitív találatnak, de mindenféleképpen azt tapasztaljuk, hogy tényleg egyre fiatalabb korban találkozunk polipokkal például, ami hozzáteszem megint, hogy az egy olyan dolog, amivel meg tudunk előzni egy daganat kialakulást. Tehát, hogy minor tünetek, tehát a pici tünetek, mint például a puffadással is érdemes foglalkozni, hogyha tényleg azt tudom mondani, hogy hosszú időn keresztül nem változik, akkor tényleg járjunk utána. Az a biztosabb. Tehát azért mindenkinek ez az egy élet az, ami a legfontosabb. Én azt gondolom, hogy ne legyünk kerestek. Tényleg menjünk el az orvoshoz, nem fognak kinevetni, nem fogják azt mondani, hogy na hát ilyen panasszal kérem szépen ne forduljon hozzánk. Komolyan fogjuk venni az összes, pláne az alarmtüneteket, de az összes tünetet, és akkor majd mi mérlegeljük azt, hogy hogyan kell tovább lépni. De azt, hogy éjszakai googlizás közben így megtaláljuk, és másnap jönnek. Tegnap pont volt egy páciensem, akinek emelkedett volt a CA19-9-es tumormárkere, és hát már tényleg a végrendeletét írta, hogy te jó ég van, és akkor megnyugtattam, hogy nyugodjon meg, már 3 vizsgálatot meg is csináltatott magának, ezek közül egy ultrahangot, hogy nem talált semmit, hogy végig kell ezt gondolni. Persze alaposan kell kivizsgálni a pácienseket, de azt tudom mondani, hogy ha ők is érzik, tehát a páciensek is érzik, hogy jó kezekben vannak, és egy alapos kivizsgálás történik, akkor ők is elhiszik azt, hogy tényleg ez egy olyan érték, ami egy fals érték. Nem vagyunk egyformák. Van, akinek a CA19-9 nagyon megemelkedik, van, akinek nem, de van olyan eset is, amikor egészen egyszerűen Bocsánat, egy picit, a CA19-9 az köznapi nevén az. Ez inkább akkor a hasnyálmirigy és az epeutit daganatoknak tulajdonképpen az egyik nem teljesen megbízható markere. Vannak olyan esetek, amikor a CA19-9 egy picit emelkedik, tehát mondjuk egy ilyen 100-200-as értékre, és bizony egy egyszerű gyulladásos folyamat is tud ilyen eredményt okozni, tehát azért nem kell megijedni minden esetben, amikor emelkednek ezek az értékek. És az is elég szörnyűn tud egyébként hangozni, hogyha valaki azt mondja, hogy éppen egy polipot távolítottak el belőle, és Anikó, te mit gondolsz, hogy onkológiai szempontból, hogyha valakinél egy polipot találnak, az inkább egy jó hír, vagy inkább egy rossz hír, ezt hogyan érdemes feldolgoznunk? Hát jó hír, hogy megtalálták, le tudták venni időben, és így nincsen esélye elrákosodni. Tehát ez a jó hír. A rossz hír az, hogy innentől kezdve véletlen élete végig rendszeres vastagbél rákszűrése és vastagbél tükrözésre kell járnia, mert akiben egyszer volt polip, abban lehet többször is. Köszönöm nagyon, hogy eljöttetek és válaszoltatok a kérdésre. Még lezárásként szerintem annyit mondjunk el, hogy mi lenne az egy gondolat, amivel ti innen a hallgatókat, nézőket elengednétek. Tehát, hogyha otthon pánikolok, keresem a tüneteimet, vagy éppen teljes halogatásba vagyok, akkor mik azok a jelek, amiknél azt mondjuk, hogy akkor ez az a lépés, amikor hallottad ezt az adást, és kérjük, hogy foglalj utána egy időpontot, mert nálad valami zűr lehet például.
Nézzünk egymásra, mert ez egy nagyon-nagyon nehéz kérdés. Igazándiból én itt talán a gasztroenterológia szemszögéből azt tudom mondani, hogy ha valami drasztikusan megváltozik a tápcsatornai működésünknek a szokásaiban, ez legyen akár a székelés, akár a puffadás, és nem tudjuk értelmezni, nem tudunk a konvencionális hétköznapi gyógynövényes dolgokkal, alternatív készítményekkel kijönni belőle, akkor azt gondolom, hogy mindenféleképpen forduljon orvoshoz vagy szakemberhez a páciens, mert az nyújtja a legnagyobb biztonságot. Én csak összefoglalóan tudok mondani, hogy járjatok szűrésre. Igen, ez egy nagyon szép végszó, úgyhogy Anikó, Norbi, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és köszönjük szépen, hogy ti is velünk tartottatok. Iratkozzatok fel a csatornánkra, hogy ne maradjatok le a következő részekről. Én Rédl Zsófi voltam, ez a Majd elmúlik a Gastroklinika podcastja. A következő adásig jó egészséget kívánunk mindenkinek, és óvatos googlizást!